Három filmforgalmazó állt össze, hogy segítse az intézetet. Mind a hárman magyar és európai ártfilmekkel foglalkozunk elsősorban, illetve amerikai, ázsiai független filmekkel. És nagyon fontosnak tartottuk azt, hogy ezek a filmek, illetve tartjuk azt, hogy ezek a filmek minél több helyre jussanak az országban, az ártmozi rendszeren kívül is. Az ártmozi rendszer nyilván lefedi azokat a településeket, ahol működik ártmozi, de sajnos nagyon sok településen nincsen, és ezekre a településekre most nem jutnak el a filmek. És amikor megtudtuk azt, hogy ez a mintaprogram ez nem csak olyan településekre viszi el a filmeket, ahol most nincsen ártmozi, de fel is dolgozzák a filmeket beszélgetések, workshopok keretében, akkor úgy gondoltuk, hogy mindenképpen támogatni kell ezt, és mivel hogy ez most indul, ugye, és ezért is mintaprogram, ezért azt gondoltuk, hogy úgy lenne korrekt, hogyha mi ezt térítésmentesen adnánk ezeket a filmeket. Tehát azok a filmek, amiket mi megvettük, a magyarországi jogait, a magyarországi mozikban bemutattuk, feliratoztuk, esetleg szinkronizáltuk, nyilván a marketinget kifizettük, tehát hogy van egy elég nagy befektetésünk. Ezeket a filmeket erre a programra, itt 63 filmről beszélünk, ezeket a filmeket mi térítésmentesen adjuk egy-egy vetítésre helyenként. Úgy válogattuk össze ezeket a filmeket, tehát a saját katalógusainkat egy kicsit szűkítettük, hogy mindegyik filmnek tehát ne csak a témája legyen érdekes, hanem a feldolgozás szempontjából is érdekesek legyenek, olyan filmes megoldásokkal találkozhassanak a fiatalok, amikről érdemes beszélgetni, különböző műfajú filmek legyenek, különböző nézőpontú filmek legyenek, úgyhogy én azt gondoljuk, hogy mindegyik helyi szervező ki tud válogatni belőle egy olyan csomagot, ami nagyon jó vita alap lehet, és ami reméljük, hogy nagyban fogja segíteni majd ennek a programnak a sikerét. A gyerekek megnézik a filmeket, feldolgozzák a filmeket, és utána pedig olyan alkotások készülnek általuk, amelyek szintén érdekesek, és reméljük, hogy sok tehetségre találnak majd rá ezáltal.